Láttátok ezt a mai őrületet? Forra vérem, tényleg. Kikapcsoltam, mert nem bírom. Péterke neki ment Máté Zsuzsának, Juhász Hajnalkának, Hegedűs Barbarának, minden női képviselőnek. Ő ezt azután tette, miután a Forszhofer Ágnes, a házelnök azt kérte, hogy őrizze meg mindenki a méltóságát a tisztelt házban. Mindenkire rászólt, csak hát ki nem tartja be, a narcisztikus pszichopata. Kérjük fokozott együttműködésüket az időkeretek betartásában, a megfelelő szóhasználatban és az egyes felszólalás típusok megfelelő alkalmazásában is. Mindig tegyük fel magunknak a kérdést, hogy amit tenni vagy mondani szándékozunk, az valóban a választók javát szolgálja-e majd. Közös célunk kell, hogy legyen, hogy erősítsük a társadalom bizalmát a képviselői munka iránt. Az alelnökök nevében is köszönöm együttműködésüket. Én mindig azt szoktam mondani, hogy fordítsuk meg. Persze nagyon hülye példa, mert Orbán Viktor nem csinált volna soha az életbe ilyen taplóságot, mert ő egy úriember, de tételezzük föl, hogy Orbán Viktor mondjuk az előző országgyűlésben Dúró Dóra volt a házelnök, alelnök, nem tudom már mi. Orbán Viktor így neki ment volna Dúró Dórának, hogy őt nem szabad elhalkítani, nehogy ilyet tegyen, megalázza 150 képviselő előtt. Egyszerűen gyalázat, amit művez zőrült. Sajnálom, hogy az elnök asszony nincs itt, aki az előző ülést vezette. Azt szeretném kérni a levezető elnököktől, hogy ne vonják meg a szót, mert hogy sem a házszabály alapján, sem az országgyűlési törvény alapján ehhez a levezető elnökségnek nincs joga, amikor egy kormánytag, vagy akár miniszterelnök, akár miniszter beszél valamiről. Egy interpellációnál, és azt szeretném tisztába tenni, az interpellálótól lehet megvonni a szót, hogyha eltér az interpelláció tárgyától, meg kell kérdezni az interpellált kormánytagot, hogy válaszol-e a kérdésre. Egy kormánytagtól azért, mert úgy ítéli meg a levezető elnök, hogy eltér a tárgytól, az időkeretben nem vonhatja meg a szót. Egyébként képviselőtől sem illik, mert esetleg az elnöknek, a levezető elnöknek nem megfelelő témában válaszol. El tudjátok képzelni Orbán Viktorról, vagy de bármelyik fideszes hónatjáról, hogy egy tiszás picsával így beszéljen? Egy Rost Andreával, vagy a Csézivel így megalázza. Szóba se jöhet, mert úri emberek. Tehát nem csak a fideszeseket, a sajátjait is leterrorizálja. Én tartok tőle, hogy Varga Judit csak ilyen apró részleteket osztott meg a Hajdú Péteres interjújában, mert ez a grandiózus, narcisztikus pszichopata, ez mindenre képes. Ez tényleg, elhiszem, hogy késsel járkált a konyhába, kergetőzött. Elhiszem. A szoftverágnessel pedig nem az első alkalom. A 2 hete fogta, ott is valami eligazítást tartott, de nem az, hogy félrehívja, vagy egy külön szobába, vagy terembe, 4 szem közt megbeszéli vele. Oda ment, rátenyerelt a pacsóra, és a nőt megalázta. Most ezt hagyjuk, hogy ez ilyen force software, hogy semmi méltósága nincs, ez szolgalelkű szar. Most ezt hagyjuk, nem is érdekes. Hát ő vállalta, csinálja. Ennyi büszkeség nincs benne, ennyi rátartaság nincs egy ilyen nőbe, hogy Péter, másodjára csináltad ezt meg velem, most már elegem van, hagyjál, lemondok. Hát milliárdos a gágyi, hát megértése nem lesz veszélybe. Hagyd ott, Ágikám, hát hagyd már ott. Mi van veled? Így megalázzanak országvilág előtt. Szánalmas vagy te is, nem is sajnálnak már így. Gyorsan befenyíti, nézd meg, nézd meg! Gyorsan befenyíti. Nem volt vége a mai őrületnek. Juhász Hajnalkának azt mondja, hogy milyen anya vagy te. Ez a mocsok szarházi féreg, aki a gyerekeinek az anyját elárulta, a családját, a gyerekeit intézetbe akarta adni, öngyilkosságot tetett, a miniszteri állásából kifúrta az asszonyt, nem tudta elviselni, hogy ő egy utolsó senki. Ez milyen anya vagy? Ilyet? Tiszások? Ti is elmentek a büdös picsába tényleg. Ilyen büdös patkányt hoztatok az országunkra. Ilyen ember nem ült még a parlamentbe. Még aztán volt elég szép felhozatal. Gyalázat. Tényleg a következő országgyűlési választáson el fogok indulni. Be akarok menni, szemébe akarok nézni, beszélgetni akarok, föl akarom kérdezni, én is
akarom mondani, hogy milyen apa vagy te, milyen férfi vagy te. El fogok indulni. Adjatok most egy mandátumot, bemegyek, és én helyre teszem. Ott aztán lesz nem udas.